Sziasztok, fiúk, lányok! Én most Paxnok barátomnak fogok segíteni elkészíteni egy angyalkát, amit fel lehet rakni akár egy karácsonyfára is. Bármikor így fog kinézni. Van, akinek ez tetszik, van, akinek nem. Kell hozzá egy papír, meg egy fic, meg egy meg olló, meg ilyesmi. Kell egy karika, például ez, de akár körzővel is megcsinálhatják, akik mérnöknek képzelik magukat, de gyengébbek kedvéért ezt így tökéletesen meg lehet csinálni. Kell körberajzolni, ezt a kettest itt ne vegyétek figyelembe, az nem kell. Kell ide egy vonal, kintről be, bentről ki. Így, csinálunk neki egy arcot, ne legyen szemtelen, meg arcátlan. És ide lehet írni, hogy mit tudom én. Buék, például. Utána ki kell vágni, azt szerintem mindenki tudja, hogy kell kivágni egy papírból egy karikát, de azért mutatom, ha gyengébbek kedvéért. Így. És szépen karikába. Így, ki van vágva, tessék, itt van. És akkor itt a vonal mentén, amit behúztunk a fejéig, ott bevágjuk egyszer. Így. Utána körbe vágjuk, de nem teljesen a fejét, mert akkor fejetlen lesz, mert le fog szakadni a feje. Csak így. Idáig, hogy azért egy nyaknyi maradjon. Utána itt a vonalig megvágjuk, itt is megvágjuk, kívülről befele. És tulajdonképpen ennyi. Itt ugye meg van vágva itt, meg itt, és akkor úgy kell, hogy itt összefordítjuk. És itt hátul a két vágást egymásba illesztjük, és így kész is van ez a csinos angyalka, akire rá van írva, hogy buék, és egy kettes. Ennyi lett volna. Köszönjük, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, meg lájkoljatok, meg ilyesmi, a többit tudjátok. Sziasztok!